tanító néninek tisztelettel jelentem, az osztály létszáma 15. Jelentéssel kezdődik az első óra a Bonyhádi Széchenyi István Általános Iskola első B osztályában. Ezúttal vendégek is érkeztek a gyerekekhez, ugyanis egykori óvónőik jöttek megnézni, hogy az elmúlt 6 hétben milyen tudásra tettek szert, hogyan illeszkedtek be az új környezetükbe. Ami most nehézség, az a délutáni bepakolás még egy kicsit, aminél oda kell figyelni, tehát hogy melyik könyvet viszik haza, tehát az olvasókönyvet, a házikósat, illetve hogy kulacs és a 10 óra is bekerüljön. Tehát ez még egy kicsit nehezen megy, illetve... Hát talán néha órára előkészülni, tehát arra még oda kell figyelni, hogy melyik könyvet veszük elő. Négyzet, kör, és háromszög. Nagyon ügyes vagy! Az óvodapedagógusok ilyenkor leginkább azt nézik, hogy a gyerekek figyelme mennyire tartós, illetve hogy mennyire bátrak az órákon. Kicsikét még engedékenyebbek lehetünk, hogy még azért talán óvodásabbként viselkednek, de azért azt gondolom, hogy azért egy-két hónap alatt ennek mindenképpen változnia kell, és tehát, hogy igazán iskolásoknak mondhatják magukat. Most még azért kicsikét óvodásnak látom őket, de az aktivitás és az akarat az biztos, hogy megvan. Az iskolában csaknem 40 elsős kezdte meg szeptemberben a tanulmányait. Az órákat követően a tanítók és az óvonők egy szakmai beszélgetés keretében megvitatták a látottakat és tapasztalatokat cseréltek.